megjött a csomag, amit eddig vártam, igen, PCX-től jött meg, sima dobozos megoldás. Itt a kés, és fölbontjuk. Egy kézzel kicsit figyelme lesz a felbontás, de mindegy. Na. Na, akkor nézzük, mi jött meg. Ez nem kell már. Fakt, ez föl van vantva. Na mindegy. És megjött a csomag. Van neki súlyuk. Van valamennyi. HyperX. Ennyi a doboz. Kapunk hozzá egy matricát, amit nem fogom használni. Egy kis használati úgy, hogy kell bekötni. Na. Ki volt bérelve. Így néznek ki az új ramjaim, amit most ideiglenesen, hülyén mondom. Ezek az új ramok. Jó mutatósak. Ez azt kell tudni, hogy DDR 4-es 2800 MHz-es CL14 időzítő és 408 GB, összesen 30 GB ez, de majd szeretnék még bővíteni belőle, még egy 408 GB-s, ha majd. Jövő hónapban majd ezért fogom megvenni a processzort, utána összerakom a gépet. Mert még két darab, és nem tudom, Nvidia vagy ATI kártyát vegyek inkább. Gondolkoztam, hogyha Nvidia-t veszek, akkor 2x4 GB-t, de ha ATI-t veszek, akkor 2x8 GB-t fogok venni. Majd kiderül. Akkor itt vagyok, akkor ki is bontom. Egy kézzel nem van könnyű bontogatni. Ráadom a kamerát. Na? Ó, meg is van. Na. Így néznek ki a ramok. Kingston HyperX Predator ramok. DDR4-es. Az árukról inkább nem mondok semmit, mert elég jó árai vannak. Majd utána néztek. Aztán ennyi. Igazából ennyi lett volna az unboxing ebből. Amikor megveszem a többit, akkor azt is bemutatom. Igazából 3000-es ramokat akartam venni a gépbe. Nem, csak mivel nem kaptam 3000-es ramokba, csak 2800-ba találtam. Ezek tuning ramok. Én tuningolni fogom. 1,35 voltig bírják. Majd kiderül. Most itt a processzor lényeg, hogy 5820-kát veszek, ami ideiglenesen lesz, 1-2 hónapig. 5930-kás, ami végleges lesz. Laphoz, mindegy. Én lett volna a ramokból. Sziasztok!